Tiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé menet. A gyepre éppen lancs sötétség szállott, mint bársony permeteg, és lábom alatt álmatlan forogtak, ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek. A bajok lerakódnak az emberben, mint a csontokban a méz. 13 éves korom óta csak álörömeim voltak. Csak azért örültem, hogy ne hőtöljenek vissza tőlem az emberek. Mihez is fogtak volna velem. Úgy lettek volna, mint én a mamával, amikor a klinikán feküdt, csontig lesoványodva. Nem ettem meg az ételt, ami ott volt kihűlve az éjjeli szekrényén. De kár, hogy édesanyám beteg volt. Talán most vagyok olyan elhagyatott, mint akkor.
egész életemben hiába törekedtem. Hiába voltam jó, hiába voltam rossz. Talán csak azért szerettem a mamát, mert ennem adott, volt hová hazamennem. Mi van ezen sírni való? Más is szégyeli magát. Én másoktól tanultam szégyelni magamat. Itt vagyok és nem vagyok. Csak mások látnak. 36 fokos lázban égek mindig, Istenem, ápolsz, anyám. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálok összeállítani téged, de nem futja már, láttam az időből, a tömény tűz eléget. Országos gyermekvédő liga öcsödre adott nevelőszülőkhöz. Itt éltem 7 éves koromig. Már akkor dolgoztam, mint általában a falusi gyerekek, disznópásztorkodtam. A mama eljött, aztán ott hagyott. Én azt hittem, hogy haza fog vinni. Szúrt. Kellett volna kis ló, kis eke, kis ház, kis kutya, kis csikó, kis kasza, kis búza. Minden arányosan hozzám, mint hogy a minden arányos volt a nevelőapámhoz. Pedig hát én nem is tudtam, hogy miért vertek engemet, mint apró gyermeket. Kiugrott volna egy jó szóra nyomban. Én tudtam, messze anyám, rokonom van, ezek idegenek. Vajon arányos-e hozzám most minden, ami van? Thank you.
Arra gondoltam, hogy elmegyek mozdonyvezetőnek. Emiatt kinevettek. Nem értették meg, hogy a mozdony az más, az óriás és pöfög. Dohog, zúg, visít, és mintha fel akarna robbanni, amikor megáll. És a félelmetes jószágon ott áll a mozdonyvezető, és végtelen nyugalommal néz le a kisgyerekekre, akiknek a sinek közelébe se szabad menniük. Nem értették, hogy éppen a félelmet akarom legyőzni. Elhatároztam, hogy lukkövet iszom. A sarokban lapulva, néha még föl-föl csukló zokogással élveztem a gondolatot. Nagyon meghatottan képzeltem el, hogy amikor meghalok és már nem leszek, állandóan engemet festenek sírva maguk elé. Majd akkor tudják meg, hogy ki voltam, ha hiába keresnek. A Jolán pedig az a dög, majd akkor megy a boltba, amikor akar, hogy az etust küldik. A Jolán meg széttépi a mama, hogyha megtudja estére, hogy miért haltam meg. Sírni kezdtem. Határozottan, mint akit megindít a mély részvét egy olyan más valakinek a halála miatt, akit nagyon szeretett és sokra becsül az ember. És sajnálni kezdtem a mamát szegényt. Mihez is fogja, amikor vége mindennek? Thank you.
Óriás utcán mentem oda, amikor hordtam a tejet. A Szigony utcán át. Olyan sokat bámészkodtam az utcán. Sietni kellett volna, de Istenem, miért siettem volna? A klinikáról hordtam ebédet az ételhordóban, meg a népkonyháról is. Nem tudom, mi volt az az étel, amelyre emlékszem? Tej, káposztás, rizs. Főzelék fagyott szaga, és végig bicsorog a konyhán a karmos tűzhely. A szoba üres. Senki. Tizenhat éve ennek, mit sosem feledek. Viaszkos vásznú konyhaszékre ültem. Nyafognék. Nem lehet. Értem, hogy anyám eltemették, de nincs, és nyugtalan vagyok. Ezt nem értem. Felnőtt lehetnék. Nem fáj, de meg sem érintettem, nem láttam holtában anyám. Nem is sírtam. És érthetetlen, hogy mindig így lesz ezután. Magamban bíztam elejtől fogva. Ha semmi es nincs, nem is kerül sokba ez az embernek. Semmiképp se többe, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, a helyemet megálltam. Születtem, elvegyültem, és kiváltam. Meg is fizettem, kinek ahogy mérte. Ki ingyen adott, azt szerettem érte. Asszony, ha játszott velem hitegetve, hittem igazán, hadd teljen a kedve. Sikáltam hajót, rántottam az ampát, okos urak közt játszottam a bambát. Árultam forgót, kenyeredés, könyvet, újságot, verset, mikor mi volt könnyebb. Nem dicső harcban, nem szelít kötélen, de ágyban végzem. Néha ezt remélem. Akárhogyan lesz, immár kész a leltár. Éltem. És
sebe, más is belehalt már.